Szevasztok! Úgyis Anyi alias Szekus Gyibu vagyok. Szeretek lopni és tudok is. Romániából jöttem, hogy Magyarországon is lopjak. Ahol lakom Mosonmagyaróvár Fertősor 9, ott több embert is rendszeresen megloptam. Még egy idős néni pénzét is elloptuk. Amelyik lakásba be tudtunk menni lopni, ott károkat is csináltunk a lakásban, használati tárgyakban. Kedvencem összekarcolgatni dolgokat, megrongálni eszközöket. A homokos fiamat is elküldhetem lopni. A homokos fiamat is a lopott pénzből küldtem iskolába. De nincs bennem szégyenérzet, mert ha nem tudtunk pénzt lopni, akkor nem zabáltunk. És inkább lopok, mint dolgozok. Szeretem a szeméttelepeket. Csináltam is magamnak néhányat. Én vagyok a kiskakas a szeméttelepemen. A lopott pénzből elkezdtünk piacozni, de nem nagyon adtunk el semmi, mert mindig részeg voltam a piacon a pult mögött. Cugivó vagyok. Kedvencem a potyapia. Beleköpök az ételedbe italodba, mert már csak ilyen aljas vagyok. Sokan neveznek putris cigánynak, de nem tudom miért. Mindig igyekszem jó képet mutatni magamról. Képmutató vagyok, és köpönyegforgató. Mindig arról az emberről pletykálok, aki nincs ott. A feleségem és a homokos fiam is picsaszájú. Szeretnek szart kavarni, ahogy én is. Lehet hozzád is bemegyek lopni, és összekarcolgatni, megrongálni használati tárgyakat. Igyekszem megszerezni a lakáskulcsodat, és már megyünk is hozzád. Nem szégyenkezünk, bárkit meglopunk. Idős emberek nyugdíját is ellopjuk. Ha jobban meg akarsz ismerni, gyere látogass meg itt a Mosonmagyaróvár Fertősor 9 szeméttelepemen.